mit tudom én? Hát az, hogy elveri a pénzt. Közben én is a pénzt. Úgy? De hova költötte a pénzt? Mit tudom én? Megverted? Nem. A kölykönek. Milyen kölyök? A kolokátnak. Igen? 13-ban voltunk kettő. Hányan? 13-ban. Az és a többiek hol vannak? Hatan olyan van. Hol? Hát, kettőnkben vannak. Hányan vagytok testvérek? 13-ban voltunk. Hányan? 13-ban. Az igen. És élnek még? Nem, hatán nem ül. Nem? Aha. Apukád, anyukád? Hát az is énekel. Hányan voltak testvérek? 13-ban. Úristen. És elvették a pénzt? Szépig a kölyköt tületet, azt pénzet, itt meg. Igen? Én haragudtam írtál. Haragudtál? Haragudtam. Hát te is haragudtál volna. Persze. Miért nem verted meg őket? Ha? De megkerül jól. Mindig előttem. Hogy? Mindig előttem csak inkább, mindig előttem. Hányan voltak testvérek? Hát mondtam már. Hányan? Ha?